Ilyen ütemben készülnek a vaskeresztesi gyárban a bébi termékek. A vállalat 1991-ben kezdte meg működését a kis településen mindössze 8 fővel, ma 500 feletti a létszám. A növekedés állandósult. 2016-ban gyakorlatilag elfogyott a szabad munkaerő a megyében, a gyár megrendelés állománya pedig a többszörösére emelkedett. Arra ösztönözte a vevőket, hogy az egyébként nagyon népszerű termékeket bebiztosítsák maguknak, és ezért bizony megnövelték a készleteiket, és most egy visszafogottabb rendelésállománnyal rendelkezünk. Emiatt az elmúlt időszakban folyamatos túlórákra az év első néhány hónapjában nincsen szükség. Az ügyvezető úgy fogalmaz, 2018 a felkészülés éve. Tárgyalások kezdődtek ugyanis egy új kínai vevő képviselőivel. Mi ma csinálunk körülbelül 90 millió darab terméket. Európában, ha egy új ország elindul, akkor maximum egy ilyen 2-3-5 milliós pluszt jelent ez számunkra. Kína az akár egy duplázást is jelenthet. Na, erre felkészülni, ez egy komoly feladat. A MAM Hungária Kft. 2015-ben kezdte meg legújabb, mintegy 2,5 milliárd forintból megvalósuló fejlesztését. A telephely bővülés keretében új termelő, raktárcsarnok, irodaépület és szociális helyiség is épült. A beruházás május végére készül el.